városával ismerkedünk meg. Gyertek, tartsatok velem! Marlow története nagyon érdekes. A város eredeti neve Merelafán, a szó jelentése a víz leürítése után megmaradt földterület. Hódító Vilmos nászájándékba adta Marlowt mennyasszonyának, Matild királynőnek. A Domesday Book szerint a név 1086-ra Merlaurra változott. Az évszázadok során minden királynak és királynőnek továbbadták, egészen első Richardig, majd később Mária királyné William Lord Pagetnek adományozta. Marlow hirtelen nagyon népszerűvé vált a rajta átfolyó gyönyörű folyó miatt. Ez a híres olimpiai evezős Steve Redgrave városa. Itt edzett azért, hogy tovább jusson és nyerjen az olimpián. 5 olimpiai aranyérmet nyert, és számos más érmet különböző versenyeken szerte a világon. Szobra a Court Gardens ház előtt áll. Persze sok híres ember élt Marlowban az évek során. A szerzőtől, Mary Shelley-től, aki a Frankenstein írta, olyan modern hírességekig,
mint a Spice Girls Melbie. De a legérdekesebb az a foltos karibi fiú volt, akit Angliába hoztak, és akit mutogattak a vásárokon és kiállításokon. Egy nap a showman John Richardson meglátta és megvette őt 1000 fontért, amely akkoriban nagyon sok pénz volt. A fiúnak szokatlan bőrszíne volt, a bőre szó szerint fekete-fehér volt, amit ma vitiligo, azaz bőrpigment hiány néven ismerünk. Ez egy jól ismert bőrbetegség. John Richardson örökbe fogadta a fiút, és George Alexander Grattonnak hívta. Tanította, és mindenhová magával vitte az országban. A fiú 1813-ban halt meg, egyesek szerint 4 évesen, mások szerint betöltötte a 8 éves kort. A Mindenszentek templom udvarában van eltemetve. Néhány évvel később, amikor John meghalt, a fiú mellé temették, így mindketten együtt vannak ugyanabban a sírkamrában. A városon kívül kellemes sétákat lehet tenni a folyó mentén. És persze ott van a híd. A templomos lovagok építették az első hidat 1227 körül, de Oliver Cromwell parlamenti serege 1642-ben elpusztította. A Temzén átívelő 1788-ban újjáépített régi fahíd 1828-ban összeomlott. Ahogy a 19. században megnőtt a forgalom, a városnak új hídra volt szüksége, és William Tierney Clark építőmérnököt bízták meg ennek megépítésével. És ez a híd az egyike a Clark által tervezett 4 függőhídnak. Manapság a látogatók Marlót az ikonikus függőhídról ismerik fel, amely eredetileg 1829 és 1832 között épült a Temze folyón, és nagyszerű bejáratot biztosít a városba. Míg a festői szépségű Marló városa több mint 3200 kilométerre van Budapest nyüzsgő városától, a két város szorosan összefügg. Akiknek volt szerencséjük Budapestre látogatni, és átsétáltak Budapest ikonikus Széchenyi Lánchídján, valószínűleg képtelenek lerázni magukról a déjà vu fékezhetetlen érzését. A hasonlóságok elképesztőek, és ez nem véletlen, hiszen a Lánchidat is William Tierney Clark angol mérnök tervezte, Adam Clark skót mérnök építette, és nevét Széchenyi Istvánról kapta, aki az építkezés nagy támogatója volt. A budapesti Lánchíd volt a város első és máig leghíresebb dunai átkelőhelye, amely összeköti a nyugati folyóparti Barokkbudát a keleti széles pesti körúttal. Az 1849-ben átadott híd 375 méter hosszú és 16 méter széles. Angliából szállított kőlapokból készült, és 2 masszív összekapcsolt lánccal van felfüggesztve. A budapesti híd elkészítése összesen 10 évbe telt. 1914 és 15 között kicserélték a híd vaselemeit, az eredeti 1849-es tartószerkezetek öntött vasból
Az 1914-15 között beépített cseretartók szegecselt acélból készültek. A láncszemeket is nagyobb acélszemekre cserélték. A szeretett budapesti hidat a II. Világháborúban Németország robbantotta fel, ezért újjá kellett építeni. Az 1849-es híd szerkezeti elemeit 1949-ben az eredetivel megegyező acélelemekre cserélték, és a tornyok újrafelhasználásával megtartották az eredeti kialakítást, így a híd továbbra is Budapest büszkesége. Szóval kijelenthetjük, hogy a Marlói híd volt a prototípusa a híres budapesti Lánchídnak. A Temzén levő híd csak 75 méter hosszú, és a méretükön kívül vannak más különbségek is. Marló öccsének, a Lánchídnak mindkét végét őrző kőoroszlányait Marsalkó János faragta, és 1852-ben építették a hídhoz. A Dunán átívelő híd pazarabban díszített, mint testvére itt Angliában, amely csak fehér láncokkal és tartókábelekkel van felszerelve. Az évek során az itt látható hídon is számos alkalommal változtattak. 1860-ban a Marló híd fedélzetének tölgyfa keresztgerendáit kovácsolt vastartókra cserélték. Az idő múlásával a felfüggesztési lánc vasszerkezete a rögzítési pontjaiban korrodálódott, és több függesztőrúd eltört. 1958-ban a súlyhatárt 5,1 tonnáról 2 tonnára csökkentették, majd a rögzítési pontok rossz állapota miatt hídcserét is terveztek. De a helyi közvélemény erősen a meglévő szerkezet megtartása mellett foglalt állást. 2016. szeptember 24-én a késő esti órákban egy 40 tonnás teherautó próbált átkelni a hídon, és az északi oldalon a forgalomcsillapító szerkezetek közé szorult. A hidat szerkezetmérnökök szigorúan megvizsgálták, és biztonságosnak találták, ezért az napi használatban maradt. Ha már a városban jártok, ne hagyjátok ki a Two Brewers pubot. Ez az a fajta hely, ahova besétálsz, és tudod, hogy az összes helyi lakos idejön. Ez a gyönyörű pub a Buckinghamshire-i Midsummer gyilkosság című detektív sorozat helyszíneinek egyike, míg Marló és a környező Hambledon völgy is népszerű forgatási hely. Iratkozzatok fel a csatornámra, és tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok!